A mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól a Szentlélek közösségében. Amen. Drága testvérek, dicsérjük a mi Urunkat, énekeljük a 135. Zsoltár első versét, áldjátok az Úr nevét, akik neki szolgáltok. A gyülekezet foglalja el a helyét, folytassuk az Isten nevének a magasztalását. Hagyjad az Úristenre te minden utadat. Így kezdődik a 158-as dicséretünk, ennek az első 4 versét énekeljük.
Ami segítségünk és Isten tiszteletünk megáldása jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Drága testvérek, hallgassuk meg Isten igéjét a 135. Zsoltárból. A 135. Zsoltár valamennyi versét olvasom, nyitott szívvel, a gyülekezet helyét elfoglalva hallgassa meg. Dicsérjétek az Urat! Dicsérjétek az Úr nevét, dicsérjétek az Urat, akik szolgái vagytok, akik ott álltok az Úr házában, Istenünk házának udvaraiban. Dicsérjétek az Urat, mert jó az Úr, zengjétek nevét, mert az gyönyörűséges. Mert magának választotta Jákóbot az Úr, tulajdonává tette Izraelt. Tudom én, hogy milyen nagy az Úr, nagyobb a mi Urunk minden Istennél. Amit csak akar az Úr, megteszi az égen és a földön, és a mélységes tengerekben. Felhőket hoz fel a föld széléről, villámokat szór, ha esik az eső, szelet bocsát ki kamráiból. Lesújtott Egyiptom elsőszülötteire, emberre, állatra egyaránt. Jeleket és csodákat vitt véghez Egyiptomban, a fáraón és összes szolgáján. Sok népet vert meg, hatalmas királyokat ölt meg, Szihón, Emóri királyt, Ógot, Básán királyát és Kánaán összes királyát. Országukat örökségül adta, örökségül népének, Izraelnek. Uram, neved örökkévaló. Uram, téged fognak emlegetni nemzedékről nemzedékre. Mert igazságot szolgáltat népének az Úr, és megkönyörül szolgáin. A pogányok bálványai ezüstből és aranyból vannak, emberi kéz csinálmányai. Van szájuk, de nem beszélnek, van szemük, de nem látnak, van fülük, de nem hallanak, lehellet sincs szájukban. Hozzájuk hasonlók lesznek készítőik, és mindazok, akik bennük bíznak. Izrael háza, áldjad az Urat, Áron háza, áldjad az Urat, Lévi háza, áldjad az Urat, akik csak félitek az Urat, áldjátok az Urat. Áldott az Úr a Sionon, aki Jeruzsálemben lakik, dicsérjétek az Urat. Isten tegye áldottá az ige meghallását és a szívünkbe fogadását. Jöjjetek ezért, imádkozzunk. Áldás hangzik fel az ajkunkról, Istenünk, énekszó formájában, dicsőítve a Te háromszor szent neved. Köszönjük, Urunk, hogy Te adtál nekünk ilyen énekeket, amelyek dicsőítő szavakat adnak a szánkba, amelyek segítenek megfogalmazni mindazt a nagyságot, amelyeket nem lehet igazán szavakba önteni, azt, aki Te vagy számunkra. Urunk, így dicsőítünk Téged most imádságban is, nem csak énekléssel, azért, hogy a Te fenséged, a Te dicsőséged ragyoghat rajtunk, azért, hogy a Te gondoskodó szereteted az, ami eltet minket napról napra, azért, hogy a Te hívó szavad az, ami minket most ide, a Te szent házadba elküldött. Köszönjük ezt, Istenünk! Köszönjük, hogy ezen a nyári vasárnapon is Te készített számunkra azt a lelki eledelt, amire szüksége van a szívünknek. Köszönjük, hogy Te jobban tudod, hogy mi az, ami használ nekünk, amire szükségünk van. És így akarsz minket táplálni a Te igéd által. Add, Urunk, hogy ne szóljon a Te igéd hiába. Add, hogy halló fülekre találjon, érző szívekre. Add, hogy be tudjuk fogadni a Te üzenetedet. És segíts nekünk, Istenünk, hogy mindazok a hangok, amelyek talán eltérítenénk a mi figyelmünket, azok csendesedjenek el, és Te legyél egyedül az, akiben gyönyörködünk, akit hallgatunk ma. Szent lelked ajándékáért imádkozunk. Add, hogy a lélek úgy dolgozzon bennünk, hogy valóban megértsük ezt az üzenetet. Hadd tudjunk úgy tovább menni, mint akik készek a Te vezetésed által gyümölcsöt teremni.
Így áld meg ezt a mostani alkalmunkat. Krisztusért kérünk, hogy hallgass meg. Amen. A 266-os dicsérettel készüljünk Isten igéjének a meghallgatására. A 266-os énekkel szűkölködünk nagymértékben segedelem nélkül, és ez alatt a gyerekeket elengedjük gyermek-Isten tiszteletre a klubszobába. Drága testvérek, Istennek az a szent igéje, amely alapján az ő szent lelke segítségét kérve és várva szólni kívánok most köztetek. Meg van írva Ézsaiás próféta könyvének 43. részében, az első 7 versben az igét és annak magyarázatát a gyülekezet helyét elfoglalva hallgassa meg. De most így szól az Úr, a te teremtőd, Jákob, a te formálód, Izrael, ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak, enyém vagy. Ha vízen kelsz át, én veled vagyok, és ha folyókon, azok nem sodornak el. Ha tűzben jársz, nem perzselődsz meg, a láng nem éget meg téged. Mert én az Úr vagyok, a te Istened, Izrael szentje, a te szabadítód. Kárpótlásul adom érted Egyiptomot, Etiópiát és Szebát adom helyetted. Mivel drágának tartalak és becsesnek, és mivel szeretlek, embereket adok helyetted, életedért cserébe nemzeteket. Ne félj, mert én veled vagyok. Napkeletről visszahozom gyermekeidet, és napnyugatról összegyűjtelek. Ezt mondom északnak, add ide, és délnek, ne tartsd fogva. Hozd ide fiaimat a messzeségből, leányaimat a föld széléről, mindenkit, akit rólam neveztek el, akit dicsőségemre teremtettem, formáltam és alkottam. Eddig Isten írott igéje. Drága testvérek, hogyha van valami, amit a keresztény ember úgy szívesen hallgat, az az Isten ígéretei. Istennek az a megerősítő szava, amit olvasunk a Szentírásban, és talán ilyen kis igés kártyákon is láttuk már, ismerős számunkra az az elhangzott igeszakasz, simogatja a lelkünket, jól esik hallani, jól esik olvasni róla. Azokat az igéket talán egy picit jobban szeretjük, amik nem a bűneinkkel szembesítenek, nem azt mutatják fel, hogy mi az, amit másként kellene tennünk, hanem azt mutatják meg, hogy mit tesz értünk Isten, hogy van jelen az életünkben, és hogyan vezet át egy-egy nehéz életszakaszon. Ezekről talán szívesebben hallgatunk igehirdetést is, és most, ahogyan elhangzott Ézsaiás próféta könyvéből ez a szakasz, lehet, hogy az volt az első gondolatunk, hogy de jó, én ismerem ezt a részt. Én szeretem ezt az ige szakaszt. Ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak, enyém vagy. Van egy ilyen dicsőítő ének is. Talán azáltal is egy picit jobban a részünké válik ez az ige szakasz. Hála Istennek azért, hogy már találkoztunk ezzel az igével, és valamilyen üzenetet akart átadni számunkra.
De most a lélek vezetésével egy picit ássunk mélyebbre ebben az igében, és nézzük meg azokat a pontokat, keressük meg azokat a pontokat, ahol személyesen is tudunk kapcsolódni az elsőre nyilvánvaló üzeneten kívül. A felolvasott igeszakasz Ézsaiás próféta könyvéből egy olyan korban íródott, amikor Izrael népe a babiloni fogságban volt. Az utolsó 10 évüket töltötték ott. Persze ők nem tudták, hogy ez lesz az utolsó 10 év, ők csak ott voltak a fogságban, ott voltak távol a hazától, érezték mindannak a küzdelmét és nehézségét, amikor nem otthon vannak, hanem egy elnyomó nép hatalma alatt, idegen földön, és várták a szabadulást, várták a szabadítást. És ebben a helyzetben Ézsaiás próféta odafordul a néphez, és hirdeti az örömhírt. Úgy is szokták nevezni egyébként ezt a részt itt Ézsaiás próféta könyvéből a 40. fejezettől az 55. fejezetig, mint az Ószövetség evangéliuma. Az ószövetségi örömhír, ami tele van mind olyan kincses ígérettel, ami Izrael népe számára reménységet ad, és reménységet mutat. És bár tudta nagyon jól ez a nép, hogy jogosan, megérdemelten kapták ezt a fogságot, Isten mégis kegyelmes volt hozzájuk, és megkönyörült rajtuk, megbocsátotta a bűneiket. És már látta ez a nép, amikor ez a rész megíródott, már látta, hogy közelít a szabadító Círusz királynak a személyében. Volt egy perzsa uralkodó, Círus, ő az, akit elküldött az Isten, hogy megszabadítsa Izrael népét, és ahogyan tört előre ez a király, ahogyan foglalt el a területeket, már látszódott, hogy Babilon sem tudja őt visszatartani, feltartóztatni. Már érkezett a szabadító, úton volt a segítség. Azért fontos tisztázni ezt a helyzetet, drága testvérek, mert Izrael tulajdonképpen ekkor a már nem és a még nem állapotában volt. Már nem volt reménytelen a helyzetük a fogságban, de még nem voltak otthon. Már nem kellett sokat várniuk a hazatérésre, de még nem történt meg a szabadulás. És talán a mi életünkben is vannak ilyen már nem, de még nem állapotok. Például az a 12-es diák, aki nem régen érettségizett, nem régen ballagott el, már nem gimnazista, de még nem egyetemista, még nem kapta meg azt az SMS-t, ami megmutatja számára, hogy bejutott-e az egyetemre. Vagy ott van például az a beteg, aki már nem szorul kórházi kezelésre, de még nem nyilvánították az orvosok teljesen gyógyultnak. Már nem és még nem állapotok az életünkben. Ezek az átmeneti állapotok, amik lehetnek frusztrálóak is a személyes életünkben. Amikor úgy várakozunk, hogy valami megtörténjen, szinte már kézzel fogható, szinte már látjuk magunk előtt, hogy meg fog történni a szabadulás, a változás az életünkben. Ott van már a szele, de még nem történt meg. Nehéz a várakozás, különösen így a mai társadalomban, amikor itt állunk, szétnézünk, és azt tapasztaljuk, hogy egyre türelmetlenebb a társadalmunk. Egyre nehezebb várakozni egy sorban. Egyre nehezebb kivárni, hogy történjen végre valami. Egyre nehezebben viseljük a nehéz élethelyzeteket, és ekkor szólal meg az Isten igéje, és azt mondja, hogy de most így szól az Úr, a te teremtőd, Jákob, a te formálód, Izrael, ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak, enyém vagy. Te, aki ott ülsz a padokban, aki fent ülsz a karzaton, vagy kint a kisteremben, vagy a babaszobában, ne félj, mondja az Isten igéje. Ne félj. Nem azért, mert nem lenne sokszor az életünk félelmetes, vagy ne jönne számunkra egy olyan akadályozó tényező, ami miatt jogosan félünk, és nem is azért, mert lenne a fejünkben egy gomb, amit, hogyha megnyomok, akkor mostantól fogva nem félek. Nem. Azért ne félj, mert az Isten ereje ott van. Mert az Isten azt mondja ma nekünk, hogy már megváltottalak a múlt időben.
Ne félj, mert megváltottalak. És a szabadulás, a szabadítás már elkészült. Nem ezután fog, nem a jövőben, hanem már megtörtént a múltban. Ne félj, mert megváltottalak. Ő az, aki már gondoskodott a mi szabadításunkról. Jézus Krisztusban gondoskodott arról a fogságról, ami minket is úgy bezárt, mint az izraelieket Babilonban. A bűnnek a fogságáról az Isten már gondoskodott, már elküldte a szabadítót az ő fiában, Krisztusban, és a legfontosabb kérdésről azt látjuk, hogy gondoskodott az örök életünkről. Izraelt egy konkrét fogságból kellett kiszabadítani, de ne tegyünk úgy, mintha a mi életünkben ne lennének ilyen babiloni fogságok egy-egy időszakra. Mint hogyha ne tapasztalnánk meg azt, hogy igenis nehéz az az élethelyzet, amin keresztül megyek, és de jól hangzik, és de jól esik a lelkemnek, hogy az Isten azt mondja, hogy ne félj. Ebben az állapotban a már nem és a még nem állapotában lehetünk mi is. Hogy mondhatja mégis azt Isten, hogy megváltottalak? Hogy mondhatja azt Izraelnek, amikor még csak messze van Círus? Amikor még csak látszik, hogy közelít, de még nem történt meg a szabadulás. Miért használ múlt időt az Isten? Már megváltottalak. Azért, drága testvérek, mert ezt a szabadulást, ezt a szabadítást az Isten már elkészítette. Azért, mert az ő időszámítása teljesen másként működik. Azért, mert elkészítve ott van az ő kezében, és tudja, hogy meg fog valósulni. És bár emberileg ez a még nem helyzete, de Istennél ez már egy bevégzett dolog, egy elkészített dolog. Ott van nála a szabadítás, és nincs semmi, ami ennek határt tud szabni. Pont a folytatásban olvassuk, és érdemes a kezünkbe venni, hogyha hazamegyünk az Ézsaiás próféta könyvének 43. részét, és teljes fejezetben elolvasni. Azt mondja itt a 13. vers, ezután is csak én leszek. Nincs, aki a kezemből kiragadjon. Ha én cselekszem, ki másíthatja meg? Mégis ki tudná megállítani az Istent, hogyha elkészítette az én életemben a szabadítást? Mégis ki tudta megállítani Círust, hogyha az Isten eszköze volt, és elkészítette Izrael számára a babiloni fogságból való szabadulást? Mégis ki az, aki fel tudná őt tartóztatni? Hát senki. És ezt nehéz sokszor elhinni, amikor azt érezzük, hogy de Uram, én nem ezt látom. Nem azt érzem, hogy te már múlt időben megváltottál engem, hanem azt érzem, hogy még olyan távoli jövő ez a megváltás, olyan távoli jövő ez a babiloni fogságból való szabadulás. És ez a fogság nagyon sokféle lehet a számunkra. Lehet a félelem, ami megakadályozza, hogy teljesen bízzak az Istenben. Mert azt látom, ami körbevesz, ami okot ad a félelemre. Lehet számomra ilyen babiloni fogsága kontrollhoz való görcsös ragaszkodás. Csak az lesz jó, amit én kézbe veszek, amit megcsinálok. Én irányítok, az én kezemben van a kontroll. Lehet ilyen babiloni fogság a pénz, ami ad számunkra egy hamis biztonságérzetet, hogyha túl sok van, az a baj, ha túl kevés van, az a baj. Lehet egy babiloni fogság az életünkben a betegség, ami nagyon szűk látókörűvé tesz. Ami mindig csak a következő vizsgálatig enged előre látni, meg a következő orvosi időpontig, meg a következő találkozásig a doktorral. Drága testvéreim, tegyük fel magunknak azt a kérdést, hogy mi az a babiloni fogság, amiben jelenleg én benne vagyok? Ami beszűkíti a látókörömet, ami félelemre ad okot, amiből szabadulást készít el számomra az Isten. Mi az én babiloni fogságom? És vajon várjuk-e a szabadulást? Látjuk-e már, hogy úton van, hogy elkészíti az Isten, sőt, elmerjük-e hinni? Merünk-e benne bízni, hogy az Isten szabadító Isten? Ő az, aki már elkészítette ezt a szabadulást. Lehet, hogy még nem látjuk. Lehet, hogy még nem ezt tapasztaljuk. De nála már készen van. És amit ő eltervezett, az meg fog történni. Talán eszünkbe jut az is, hogy itt van előttünk ez az ige, ne félj, mert megváltottalak,
neveden szólítottalak, enyém vagy. És ez a félelem nem egy egyszerű dolog, csak a lélek munkája által tud megtörténni. Csak hogyha a lélek elkezd dolgozni bennem, és megengedi, hogy ne arra nézzek, ami körbevesz, hanem felemeljem a fejemet, és felemeljem a tekintetemet az Istenre. Nem hoztam be most magammal, de kijáratnál át lehet venni a gyülekezeti újságunkat. És a gyülekezeti újságunknak a címlapján ott van, hogyha felnézünk, akkor a templomnak a teteje. Talán ritkán szoktunk felnézni, egyébként ablakok vannak fenn, gerendák, lámpák. Miért néznénk fel? Nézzük a lelkészt, nézzük a kántort, nézzük a vetítést, nézzünk egymásra, de nem feltétlenül nézzünk fel. Pedig de nagy szükségünk van arra, hogy felnézzünk a mi Urunkra és Istenünkre, a szabadítóra. Felnézni és várni rá. Várni egy olyan világban, amikor minden instant azonnal kell megtörténjen. Úgy el is mosolyodom, amikor találkozok egy-egy ilyen termékkel a boltokban, kezdve az instant kávétól, az instant leveseken át, minden azonnal a kezünkben legyen. Ezt várja az ember, ezt várja a mai társadalom. Lehető leggyorsabban. Talán háziasszonyként már beleestünk, nem is azt mondom, hogy abba a hibába, de tapasztaltuk a saját életünkön is azt, hogy olyan ételt választunk, ami a lehető leghamarabb van készen. Gyorsan össze lehet dobni, és már lehet is menni tovább. Instant, azonnal, legyen a kezünkben az eredmény. Ezt várjuk minden élethelyzetben, azonnal akarjuk a dolgokat. És ezért is eshet nekünk olyan rosszul, amikor tapasztaljuk az Isten időzítését, ami nem instant és nem azonnali, hanem várakozással teli, és arra hív, hogy ebben a várakozásban bízzak az Istenben, hogy tökéletes időben jön a szabadulás. Így működik az Úr. Nem azonnal, nem egyik pillanatról a másikra, hanem megfelelő rend szerint, tökéletes időzítéssel mindent előkészítve. Azokat a részeket is, amelyekre nekem nincs rálátásom. Azokat a területeket is előkészítve, amelyekre nincs befolyásom. De az Úr dolgozik. Az Úr dolgozik a szabadításon, és ő jobban tudja, hogy mikor van itt az ideje a szabadulásnak. És így hív ma arra minket, hogy bízzunk benne, a teremtőnkben, a formálónkban, mert ez a bizalom tovább visz minket. Olyan jó, hogy ebben az igében azt ígéri, ha vizen kelsz át, én veled vagyok. És ha folyókon, azok nem sodornak el. Ha tűzben jársz, nem perzselődsz meg. A láng nem éget meg téged. Annyira bátorító és megerősítő ez az igeszakasz. De, drága testvérek, ahhoz, hogy érezzük az Isten szabadítását, a csodálatosan megtartó erejét, ne felejtsük el az igének azt a részét is észrevenni, hogy sokszor szükség van arra, hogy vizen keljünk át. Mert mikor aktiválódnak ezek az ígéretek, amiket az Isten a szívünkre helyez? Ha vizen kelsz át, ha folyókon mész át, hogyha tűzben jársz. Ezek mind kőkemény dolgok, amelyeket legszívesebben elkerülne a mai ember. Dehogy szeretnék én ezeken keresztül menni. Dehogy szeretnék én tűzön járni. Dehogy szeretném én, hogy a folyók elsodorjanak, de sokszor pont erre van szükségünk. Pont arra van szükség, hogy ez megtörténjen az életünkben, mert a nehéz helyzetben, amikor már azt érezném, hogy elsodor a folyó, amiben benne vagyok, akkor az Isten megmutatja a megtartó erejét. Megmutatja nekünk azt, amit itt ígér. Mi csak azt a részét szeretnénk, hogy nem sodor el, veled vagyok, a láng nem éget meg. Tehát, drága testvérek, ehhez az kell, hogy az ember megpróbáltatáson menjen keresztül. Mert akkor érzem igazán, mekkora ereje van az Istennek. Akkor a nem szeretem pillanatokban érzem igazán, hogy de igenis megtart, amikor már azt érezném, hogy nincs több erő, elfogyott minden, ami bennem van. És akkor ő megmutatja, hogy nagyobb ő. Pál apostolnak, ahogy olvassuk a 2. Korintusi levelét, azt mondja az ige, elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. De nehéz bízni ebben a kegyelemben a betegség idején.
a gyászban, a változatlan és kínzó körülmények között, a már nem és a még nem állapotában. És drága testvérek, ilyenkor ezekben a helyzetekben nagyon sok tévképzet szűrődhet be a keresztény ember életébe is, a templomba járó emberek életébe is, azoknak az életébe is, akik keresik az Isten akaratát. És az utóbbi időszakban, ahogy beszélgettem emberekkel, így megütötte a fülemet egy-egy ilyen tévképzet, ami alattomos módon, de bekúszik a hitvilágunkba. És ez alapján éljük az életünket, hogy ez majd így lesz. Leggyakrabban az Isten kegyelmét a teljesítményünktől tesszük függővé. Hát, ha jól viselkedek, vagy ha jó keresztény vagyok, nem érhet engem baj. De hát te olyan jó ember vagy. Mégis hogy történhet, hogy ilyen betegséget kaptál mégis? És a másik oldala a dolognak, ó Istenem, hogyha ez az áldott jó ember ilyen nehézségen megy keresztül, akkor én, aki nem tartom magam jónak, vajon én, mi az, amivel szembe kell majd nézzek? Mi az a büntetés, amit el kell majd hordoznom, hogyha ő jó emberként ezen megy keresztül, akkor vajon velem mi lesz? És ez az a pont, ahol Isten kegyelmét attól tesszük függővé, hogy én mit csinálok, meg én milyen vagyok. És nem arra nézzünk fel, hogy Jézus Krisztus az, aki szabadító, ingyen kegyelemből, ő az, aki miatt az Isten kegyelemmel és szeretettel néz ránk. Nem az én jóságom, meg az én rosszaságom miatt, hanem Krisztusért egyedül. Miatta van készen számunkra a szabadítás már most, ebben a pillanatban, amikor ebből nem látunk semmit. Jézus Krisztusért van elkészítve a szabadítás. És ez nem azt jelenti, hogy akkor nem lesz 1000 gond és bánat, énekeltük ezt az éneket, és nem véletlen ez a választás. 1000 gond és bánat, akkor csak bőséges áldást fogok tapasztalni, hogyha jól viselkedek, hanem, drága testvérek, az Isten nagyon világosan a szívünkre akarja helyezni, hogy ő az oka minden jónak az életünkben. És amikor rosszat enged meg, annak is oka van, annak is célja van, és ő ott is meg tudja mutatni, hogy ő engem megerősít. Hogy egyedül tőle függök, hogy rajta csüngök, hogy az övé vagyok. Ő ott is meg tudja mutatni nekem az ő szabadítását. Sosem ígérte az Isten, hogy nem lesznek bajok. Azt viszont ígérte, hogy ő ott lesz velünk a bajban. Nem ígérte azt, hogy nem lesz semmi tragédia vagy nehézség az életünkben, hanem azt ígérte, hogy ő megtart ezek között. A folyókon kelsz át, én veled vagyok, nem sodornak el. A tűzben jársz, a tűz nem éget meg téged. És drága testvérek, ezek a nehéz helyzetek mutatják meg számunkra azt, hogy egyedül az Isten tart meg engem. Egyedül csak rá számíthatok, és benne bízhatok, hogyha nagyon szorosan belekapaszkodok ebbe a felém kinyújtott kézbe. És nem akarok más után kapálózni, hanem az Istenhez megyek oda. És nem felejtem el, hogy ki az én szabadító Uram. El van készítve az én babiloni fogságomból is a szabadítás. Tudja a legtökéletesebb időzítést, még akkor is, hogyha jelenleg a már nem és a még nem állapotában vagyok. És egy szeretetteljes vallomással folytatja az ige. Mivel drágának tartalak és becsesnek, és mivel szeretlek, embereket adok helyetted, életedért cserébe nemzeteket. Drágának tartalak és becsesnek és szeretlek, és kifejezetten nekünk szól az Istennek ez a szava, ez az üzenete, akik itt hallgatjuk az Isten igéjét. Drágának tartalak, becsesnek és szeretlek. Szeret engem az Isten, a minden hatalom ura, a történelem Istene, a személyes megváltóm. Szeret engem az Isten, és bár még nem vagyok ott az atyaházában, de már nem választanak el Istentől a bűneim. Drága testvérek, ezt tette lehetővé nekünk a megváltás csodája, hogy a legnagyobb babiloni fogságunkból, a bűneinkből ő ki tud minket szabadítani, és képes arra, hogy átvezessen az életünk legnehezebb helyzetein is. És hogyha miénk ez a megváltás, akkor
magától értetődő, hogy tapasztaljuk azokat a többi csodákat is a hétköznapjaink során, amikor érezzük, a szabadítás, a miénk már el van készítve. Az Isten tűzön, vizen át vezet bennünket, mert képes rá, mert szeret minket, mert szeretetből meg tud szabadítani az ő akarata és az ő időzítése szerint. Tudjuk-e dicsőíteni őt? Úgy, ahogyan a Zsoltáros a 135. részben. Tudjuk-e dicsőíteni az Urat a mélységben és a magasságban egyaránt? Nem a körülményekre nézve, hanem az Úrra felnézve, a szememet felemelve. Dicsőíteni az Urat. Azért az elkészített szabadításért, amit még nem látok, még nincs előttem, de nála már ott van, és bátran bízhatok benne. Drága testvérek, így állhat előttünk ez az ígéret, ami simogatja a lelkünket és szembesít is. Lesznek folyók, lesz tűz, lesznek küzdelmek, de az Isten mindezek között megtart. Így bízhatunk benne bátran, így emelhetjük fel a tekintetünket rá. Így kérhetjük el az ő vezetését. A sorsunkat úgy intézi, ahogy akarja, de teszi ezt bölcsességgel, minden tudás birtokában, nagyobb ő minden babiloni fogságnál, és el tudja hozni a szabadítást. Így helyezzük a kezébe a mi életünket, így kérjük el azt a hitet, ami lehet, hogy még most nem a miénk, de szeretnénk bízni, Urunk, a Te szabadításodban, ami elkészített számunkra. És hisszük, hogy a Szentlélek Isten ezt ki tudja munkálni bennünk, egyedül az ő akarata szerint és az ő dicsőségére. Így legyen. Amen. A 158-as éneket folytassuk az 5. versével. Bízzál, bánatos lélek, mit bánt a bú, a gond? Imádkozva dicsőítünk Téged, Urunk, azokért a víg napokért, amelyekre emlékezhetünk, amelyeket Te már megadtál nekünk. Dicsőítünk, Urunk, a babiloni fogságokból való szabadulásért, amit személyesen az életünkben is megtettél már olyan sokszor. Dicsőítünk azért a szabadításért, amit Jézus Krisztus elvégzett a kereszten. És hálát adunk azért, hogy úgy állhatunk itt előtted, mint akik felnéznek. Akik nem a mindennapi gondokra fókuszálnak. Akiknek a szíve nem félelemmel van tele, hanem azzal a reménységgel, hogy Te vagy az Úr mindenek felett. Dicsőítünk ezért a felnézésért is, Istenünk. Azért, hogy szélesebb perspektíva állhat előttünk. Hogy Te kiszélesíted a látókörünket, és megmutatod, hogy sokkal több van, mint amit mi a szemünkkel látunk. Sokkal több minden vesz körbe bennünket, mert Te vagy a mi Istenünk, Te vagy a mi Urunk. És Krisztusban szabadítást ad számunkra. Urunk, most azokért a szabadításokért adunk hálát, amelyeket még nem tapasztalunk, még nem látunk, de hisszük, hogy nálad el vannak készítve. Azokért adunk hálát, Urunk, amik még távol vannak, még nem abban az állapotban élünk, de már most tudjuk, hogy a Te kezedben ott van a szabadítás. Ezzel a hittel és reménységgel kapaszkodunk bele a Te kezedbe,
Bízunk a nem látható dolgokban, hogy azok meg fognak valósulni, és reménykedünk benned, aki Úr vagy mindenek felett. Urunk, hadd tegyük a kezedbe, az életünkbe azokat a helyzeteket, amikor félünk, amikor elakadunk, amikor küzdünk, amikor próbás időszakon megyünk keresztül, amikor azt érezzük, hogy elsodor a folyó, és megéged a tűz, amiben járnunk kell. Te mutasd meg számunkra azt, hogy az az ígéret, amit Ézsaiás prófétán keresztül adsz nekünk, az valóság. Az megtörténik a mi személyes életünkben. Azt érezhetjük és tapasztalhatjuk a saját bőrünkön, mert a te ígéreted valóság, és amit te kimondasz, az megvalósul, meg fog történni biztosan. Adj nekünk hitet. Bocsáss meg, amikor elfogy ez a hit. Amikor kicsiny hitűek vagyunk. Bocsáss meg, amikor elbukunk abban, hogy bízunk a te ígéreteidben. Urunk, így imádkozunk a te lelked munkájáért bennünk, hogy te erősíts meg, te gondoskodj rólunk, és te tarts meg minket a legnehezebb életszakaszokban is. Így bízzuk rád a betegeinket, beteg testvéreink között is hadd imádkozzunk most egy testvérünkért, aki kórházban van. Te erősítsd, te tegyél csodát, te gyógyítsd őt, Urunk, és mutasd meg, hogy azok, akik benned bíznak, azok nem szégyenülnek meg. Így imádkozunk a gyászoló testvérekért, akik vesztességgel kell éljék az életüket, de hisszük, hogy te letörölsz minden könnyet, betöltöd a szívben lévő űrt, és lelked által vigasztalást adsz. Így imádkozunk a kicsikért, a nagyokért, fiatalokért, idősekért. Imádkozunk lelki megerősödésért és megtérésekért, Urunk. Ezt a lakótelepet a te kezedbe tesszük, és bízunk abban, hogyha kedves neked, akkor megtéréseket és megújulásokat adsz, akkor kiárasztod a te lelkedet, akkor nem lesz elég a hely ebben a templomban, és mindenki arra vágyik majd, hogy a te üzenetedet meghallja. Tegyél minket készé erre, Istenünk, tegyél minket a te eszközöddé, akik viszik az örömhírt és viszik az evangéliumot szerte a világba. Urunk, így vezess minket lépésről lépésre, és add, hogy a te kezedbe tegyük az egész életünket. Jézus Krisztusért kérünk, hogy hallgass meg minket. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét, és hogy tudjunk közös dolgainkról, hallgassuk meg a hirdetéseket. Nyári időszámítás van, így a jövő heti alkalmaink rendje is egy picit csendesebb. Reggeli áhítatokat szokott rendben 9 órától megtartjuk majd, illetve szerda este az ima órára is várjuk a kedves testvéreket. És hadd egészítsem ki még ennek a sorát, azok, akik gyülekezeti táborban voltak és részt vettek a csütörtök esti beszélgetésen, azok már hallhatták, de most itt is hirdetem a kedves testvéreknek, hogy az Isten lelke arra indított minket, hogy létrejöjjön péntek hajnali 6:30-kor egy imaközösség, mert érezzük azt, hogy nagyon a szívünkre helyezte Isten ezt a lakótelepet, és mindazokat, akik itt laknak. És egyelőre még nem tudjuk az utakat hozzájuk, és hogy hogyan lehet őket elérni, hogy megérezzék az Isten szeretetét, és megtapasztalják a megváltásnak a csodáját, de hisszük azt, hogy a lélek el tudja ezt végezni. Úgyhogy ezért a lélek munkálkodásért fogunk imádkozni péntek reggel 6:30-tól egy fél órában, amire várunk mindenkit, hogy az alatt a fél óra alatt csak Isten elé vigyük a lakótelepet, az ő megtérésüket, és hogy az Isten használjon minket, és ébrezgesse a szíveket, hogy mennyire létfontosságú ez az ügy.
Így várunk mindenkit péntek reggel 6:30-ra ima közösségre. Akinek még belefér munka előtt, vagy nyugdíjas, vagy fiatal, és hajlandó felkelni hajnalok hajnalán, szeretettel várjuk. Szeretettel és hálaadással tájékoztatjuk a kedves gyülekezetet, hogy ugye a múlt hétvégén zajlott a gyülekezeti táborunk Telkibányán, ahol végül 73-an tudtunk részt venni, és éreztük, tapasztaltuk az Isten gazdag áldását. És olyan jó volt tudni, hogy míg mi fent táborozunk, addig itt is jó kezekben vannak a dolgok, és az Isten igéjét hallhatjuk, a keresztség sákramentumát kiszolgáltatták, és itt is az Istent kerestük meg fent Telkibányán is. Azok, akik részt vettek ebben a táborban, most nem csinálok olyan merényletet, hogy emeljék fel a kezüket, csak beszélgessünk, jó, beszélgessünk egymással, és tapasztaljuk meg azt, hogy milyen is volt ez a tábor. Most még friss az élmény, friss mindenki számára, a csoportképet is láthatjuk, bár elég világos a templomunk, úgyhogy majd a Facebookra is fel fog kerülni, ott talán jobban látható. Gazdagon éreztük az áldást, milyen jó kapcsolódni, milyen jó megélni a közösséget, akár ifisekkel, akár felnőttekkel, gyerekekkel, családokkal. Jó volt egy nagy családként együtt ugyanarra az ébresztőre ébredni, ugyanazt az ételt elfogyasztani, és ugyanazon a lelki táplálékon élni napokon keresztül. És ezért hálát adunk, és az Isten kezébe tesszük a folytatást, és hadd köszönjük meg, és kérjük Isten áldását azoknak a testvéreknek az életében, akik valamilyen szolgálattal hozzájárultak a tábor megvalósulásához, hála Istennek érte, akár itthon szolgáltak, akár ott szolgáltak bárhol, és azoknak az imádságait is köszönjük, akik oda gondoltak ránk ezek alatt a napok alatt. Éreztük, hogy az Isten így tart minket az ő kezeiben, hála és dicsőség ezért neki. Egyházunkban ugye 2026-ban az imádság éve van, és minden vasárnap a testvérek szívére helyezünk egy imádságot, de ez ne csak ilyen elmondott gondolat legyen, hanem legyen egész héten a meghatározója az imádságainknak, az ima ritmusunknak, hogy amikor összekulcsoljuk imádságra a kezünket, akkor jusson eszünkbe ez a 3 ima téma is. Az egyik a hálaadás a gyülekezeti tábor áldásaiért, a másik a hitbeli megerősödésért és a lakótelep megtérésért való imádság. Vigyük oda Isten elé ezt, és ha már imádságnál tartunk, hadd bátorítsam a testvéreket, hogy így gondoljunk oda. Talán már hallottuk itt-ott, hogy főgondnokunk Török Csaba kórházba került, egy beavatkozáson esett át, jól van, egyre jobban van, alapvetően tapasztalja ő is azt, hogy az Isten megmutatja az ő csodáit, és a vártnál sokkal gyorsabban gyógyul, viszont gondoljunk oda rá imádságban, hogy az áldott orvos megérintse őt is, és ott legyen mindazokkal, akik körbeveszik, a családja, az orvosai, gondoljunk rá imádságban. És azt szeretném még hirdetni a testvéreknek, ha már táborok így mögöttünk vannak, előttünk is van még egy gyülekezeti tábor, ez pedig a hittanos zenetábor. Hirdettük már, hogy július 22 és 26 között lesz, de újra hadd helyezzük a kedves testvéreknek a szívére, hogy akik olyan zenélni, énekelni vágyó gyerekeket ismernek, akik szívesen részt vennének ebben a táborban, akkor bátorítjuk őket, hogy jelentkezzenek. Lesz lehetőség zongorán, gitáron vagy furuján tanulni. Ez a 3 opció van, de úgy is eljöhet egy gyerek, hogyha ő azt mondja, hogy én nem szeretnék hangszeren tanulni, én csak énekelni szeretnék, meg itt lenni a táborban, jöjjön. Minden fontos részlet a jelentkezési lapon megtalálható. Tudom, hogy a gyülekezet szereti a QR kódokat, úgyhogy készítettem egy újabbat. Viszont a Facebook oldalra kikerül majd egy link is, ami megkönnyíti a jelentkezést, hogy mindenki számára lehetőség legyen, hogy a gyerekek jelentkezzenek, kiválaszták, hogy szeretnének-e hangszeren tanulni, és hogy részt tudnak-e venni ebben a táborban. Ennek a tábornak a részvételi díja 20 000 forint, ebben benne vannak az étkezések és a táborral szükséges előkészületek, és így, hogyha bármilyen kérdés felmerül, akkor tessenek keresni bátran, szívesen válaszolok rá, hogy fog alakulni majd ez a dolog. És így bátorítjuk azokat a családokat, aki még nem a gyülekezetünk nagy családjának a tagja, hogy ha vágynak arra, hogy bekapcsolódjanak ebbe a nagy családba, akkor iratkozzanak be hivatalosan is, és legyen közös otthonunk, ez a lelkiház, ez a gyülekezet. Az Úr Jézus Krisztus legyen a gyülekezetünk őrző, megtartó pásztora. Isten áldása előtt
záró énekként énekeljük a már megkezdett 158-as dicséret 6-os és 7-es versét. Ő benne vest halálig jó reménységedet. Ne félj, mert én veled vagyok, ne csüggedj, mert én vagyok Istened. Megerősítelek, meg is segítelek, sőt, győzelmes jobbommal támogatlak. Amen.